Patai Sándor vagyok, Sadányba születtem 1935. november 23-án. Technikailag, amiket itt is látunk, fejlődtünk, de emberileg leromlottunk. Emberileg az a régi családias életmódot a technika elvitte. Mert akkor úgy volt, nem volt tévénézegetés, hanem összejártok a családok az utcákba beszélgetni. Emberileg, emberségesebb volt az az egyszerű világ. Jószágot tartottunk, a jószágot szerettük. Volt ruca, volt liba, volt tyúk, birka volt, disznó volt, tehén volt két gyönyörű lovunk, gyümölcs volt, tehát éhezni nem éheztünk, ez biztos. Tehát még az, hogy Magyarországon volt éhség, az, hogy a városiak éheztek, azt el tudom képzelni. Hát a ruházattal én nagyon beosztó voltam, mert én gyerekkoromban is egy glotgatyába jártam, ott amikor ember lettem, azt dolgoztam, és nyáron egy glotgatyába voltam. Hát mikor azt összekerültünk, akkor volt olyan a feleségemmel 2 fél árva gyerek, hogy a nadrágokat fotózgatni kellett, azt úgy volt az ember, de nem sok ruhát gyűjtem, mondom, nyáron dolgoztam, ganét voltam, maradtam, mikor milyen munka volt, egy fekete glotgatyába volt. Mert én úgy születtem, engemet úgy neveltek, hogy elégedjek azzal, ami van. Tehát ha iskola jött, itt volt az áldozó csütörtöki vásár, és kaptam, ez már akkor iskolás voltam, kaptam 2 forintot egyet fagylaltra, egyet meg a forgóra, volt olyan forgóféleség, akkor a kicsapott, de volt olyan lovas forgó. Nekem úgy volt korcsolyám, hogy 10 arra nem volt, hogy vegyünk ilyen csavaros korsat, hanem volt egy akkora léc, volt egy vastag drót, azt meghajtottuk, a nagyapa segített, uszeggel megcsúsztuk, azt akkor meg egy fára, seprőnyébe ütöttünk, és szegete volt a szigonyosz, azzal már, hogy ott volt a körös a tanya mellett, azzal korcsolyáztam. Ilyen volt az akkori élet. A Magyar Homrokhoz 2 kilométerre volt az őrházunk, és Magyar Homrokot bombázták. A repülők pontosan az őrház fölött fordultak meg. A Sanyi gyerek akkor ugye egyedül volt, de szerette a jószágot. 2 kutyával beültem még volt 2 tehén is. A 2 tehén közé a 2 kutya úgy az dörgött az őrrejtől, a jószágok félnek. Így emlékszek rá, a hónomorat vettem, a 2 tehén közé beültem, az történik valami. 2-3-szor is megfordult, hallottam a repülő szegény anyukám nyugodjon békével. Az meg rohadt hazafelé, hogy mi van a gyerekkel. Hát nem volt semmi, mert istenfélő ember voltam, meg annak neveltek. Elmondtam egy imád, egy párvat, vagy nem is egyet volt, ott ültem gyerekkoromban, emlékszek rá, ezt ott úgy éltem át ezt a dolgot. Hát utána majd utána hazakerültünk, utána jött itt más világ. Az volt ott, ami olyan kegyetlen emlékezetes dolog volt. Hát a múltamból azt hiányzik a legjobban, hogy az apukámat elvesztettem, tehát az apuka elvesztett, tehát oda maradt, tehát nem is a háborúban maradt, hanem kikerült a hadifogságba. Hát ugye arról hallottunk hírt, hogy a hadifogság milyen világ volt, oda maradt, tehát az nagyon is hiányzott, és hogy az annyi hátránya volt, hogy a nagyapa betegen jött haza az első világháborúból, 14 hódföld ott volt, dolgozni kellett. A mai fiatalságnak én, mikor a 90 éves ünnepségen volt a templomban, akkor már a 80-soknak elmondtam, hogy tanuljanak. Tanuljanak, legyenek istenfélők, tanuljanak, hogy majdon szülőfalunkat, így mondtam nekik, szolgálassák, de ne csak azt, hanem magyar hazánkat is szolgálassák. Emberhez méltóan éljünk, dolgozzunk. Hát éljünk, mint hogy egy embernek enni kell, dolgozunk, ha a szükség úgy mondja, szolgáljuk hazánkat, szolgáljuk a szülőfalunkat,
én is voltam, tanácstag voltam, néphadseregni katona voltam, ott hazát kellett védeni. Hát ugye, akkor itt születtem, itt jártam iskolába, idő előtt, tehát én bekerültem presbiternek. Itt ebben az egyháznál itt csak a szegénység volt. De hát szegénység volt, mert mikor a termelőszövetkezet megalakult, a gazdáktól elvették a földet, akinek valamilyen volt, azt elvették. Az orosz eltakarított a katona, sok mindent elvitt, tehát akkor kisemmisztek bennünk. Az egy nehéz világ volt. Amikor az Úristen keletről ide vezényelt egy lelkészi családot, és ide vezérelt ezt a házaspárt, hát kérem szépen, ezek csodát teremtettek. A reggelem az úgy van, hogy felkelek, akkor imádkozok, után megmosdok, után bekedem, mert nyakizomgyulladásom is van, ezt bekenem a lábamat, bedörzsölöm, az be kell dörzsölni a kenőcsöt a pórusokba, aztán a macskáimnak enni adok, meg van egy pár tyúkom annak is enni adok, tehát hogy élet legyen körülöttem. Azután én lemegyek terepgyaloglásra a kertbe. Van egy hosszú kertem, amiben egy kör 314 méter körül, tehát én 300 méternek tartom. Hát én ott 5-6 kört levágom, ez olyan 2 kilométer körül van. Hát ugye, aki katona volt, az ismer volt terepgyakorlat, meg ismeri az erőltetett menetet. Nem tudom, a rendőrségnél van erőltetett menet. Ha nincs, akkor szóljál, én bemutatom nékik majd. Ilyeneket csinálok a kertbe. Mondom, ez olyan 2 kilométer, ez olyan 35-40 perces időszak. Tehát így maradok talpon, merem hinni, másképp már amennyit dolgoztam, gyerekkoromtól kezdve, én másképp összeomlottam volna, mint a colostok. Így jól érzem magam, hála legyik a jó Istenemnek. Meg vagyok elégedve az életemmel, mert az Úristen engem megsegített, hogy még 90 éves koromban itt épésszel önökkel tudok beszélni, mert én úgy érzem, hogy még normális vagyok, igazolja azt. Mit tudjak kívánni? Kérem az Istent, hogy adjon erőt, egészséget, ameddig ő jónak látja, hogy mozoghassak a földön.